fel a kezét, akivel már valamilyen formában kapcsolódtam. Aki, köszönöm, hogy érezhetem, hogy nem vagyok egyedül, és egy közösségbe érkeztem. Én csak annyit szeretnék elmondani, a kapcsa az nagyon helyes volt, nagyon magasra helyezte a lécet, hogy az őszében nagyon fontosak lehetnek a tanulni. De én a saját megélésemet szeretném megosztani veletek, hogy amióta itt vagyok, úgy érzem magam, mint egy Kapos Gyula filmben, Lapabár, Kálmán korszakában, Karáti Katona korszakában léptem volna bele, nekem ezek voltak a kedvenc filmjeim, amikor én itt a filmben voltam. És hogy úgy köszönöm ezeket a ruhákat, a jelenléteket, olyan fantasztikus látni, hogy milyen szépek vagytok, annyira különleges a közösség. A másik az a történet, ami mindig itt vagyok, amit megtettetek ezért a családért, ezért a 3 családért. Hát szóval azt kell mondjam, hogy nagyon büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok, és közétek tartozhatok, ilyen fantasztikus emberek vagyok. Jobb veletek ez a világ, és aki szeretne esetleg közelebb jönni, mondjuk mi itt vagyunk és énekelünk, akik mondjuk hátrébb vagynak, vagy szívesen kapcsolódnátok úgy fizikailag is közelebben hozzá, akkor nyugodtan előre lehet jönni. Fogadjátok sok szeretettel ezt a néhány dalt, amit hoztunk nektek ajándékba. Szépen hozva át az